Inspektor uram! Inspektor uram! Ima, mit kiabálja maga itt te? Elgondolom elvette. Leszakadt a Gellért-hegyes belást a Dunába. Nagyobb baj van annál! Inspektor uram! Lázadás! Rebellió! Pesten kitört a forradalom! A Pilvax kávéházi ifjak lázítják az egyetemistákat. A tömeg egyre nő. A heti vásárra érkezett parasztok is velük ilyeneznek. Ilyeneket mondanak, hogy éljen a szabadság. Éljen a haza, legyen béke és egyezértés. Ők 100-an vannak. És a polgárok? Mit csinál a polgárok? Úgy tűnik, azok is csatlakoztak a tüntetőkhöz. Az már baj. Nagyon nagy baj. Ha a polgárok is, az már komoly. Azt jelenteni kell, a hopokban is császál önfelséget. Nem elég nekünk forradalom Bécsben, most még Pesten is. Skandál! Az az átkozott Pilvax. Kinek hangja legnagyobb Pilvax kampánya? Pillanat. Petőfi azt mondta, Petőfi Szolgaföldről, Rabláncról, meg a régi kardjáról írt szónoki verset, és a refrént a tömeg lelkesen együtt szavalta vele. Ez a legnagyobb zsivány, ez a Petőfi Petrovics. Az apja Rác, az anyja Tóth. Mit kommandíroz petjeit magyarok? Szakrament, Himmelhágot, muszáj folytassák. Bujovszki és Jókai proklamációt írt 12 pontban felsorolva a magyar nemzet követelését, és kinyomtatták Lamberernél. Úgy osztogatták Pestre, mintha búcsú cédula lenne. És a cenzor? Hogy engedte ezt cenzor? Pillanat, Petőfi azt mondta, cenzorhoz nem megyünk, nem ismerünk többé semmi cenzort. Impák nem. Majd ismerni kötői nyakába. Muszáj folytassák. Egressy, Vasvári és Jókai gyújtó beszédeket tartott, melyeket az összegyűlt sokaság kitörő lelkesedéssel fogadott, és újabb tömeggyűlést hirdettek délután 3 órára a múzeumkertben. Törjön ki frászőket! Még mondja többi nevet. Mindenki büntetést kell nyerni, ki lázadást szítja, és felség árulja. Vidács, Hamari, Pálfi, Nyári, Irány és Irinyi. Állítólag a 12 pont első pisztolatát ő fogalmazta meg. Irinyi. Az is egyszer még gyufa kihúzza. De ez nem az Irinyi János, aki a gyufát feltalálta, ez az öccse, József. Mindegy az név, József vagy János. Mind a kettő zsivány gyűjtogató. Gyűjtogat revolúcióknak lángja? Akarja egész Pest és Afrin Buda. Egész Ausztria, Magyarország lánga borítja? Szaladja vissza a múzeumkertbe, és jegyezze fel mindenki, aki ott van, és amit beszél. Megértette? Igenis, mi csak kibeszélt, lejegyett, Tali. Blöd már. Alain de Alain geungert sich blöd. Revolution? Zum Teufel mit Ihnen. Mit kíván a magyar nemzet? Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten! Évenkénti országgyűlés Pesten! Törvény előtti egyenlőséget, polgári és vallási tekintetben! Nemzeti őrsereget! Közös teherviselés! Urvéri viszonyok megszüntetését! Esküdtszéket, képviseletet, egyenlőség alapján! Nemzeti bankot! Katonaság esküdjék az alkotmányra! A magyar katonákat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk! Politikai foglyok szabadon bocsátását! Uniót Erdéllyel! Barátaim, polgártársaim, magyarok, hallgassuk meg Petőfi számot! Halljuk! Talpra magyar! Híja haza! Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés válasz. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem jutak. A magyarok istenére esküszünk,
vagy rabok tovább nem leszünk. Sehonnan jutamgember. Ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére. Esküszünk, vagy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál akar. Jobban ékesíti akar. És mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére. Esküszünk, vagy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz. Méltó, régi nagy híréhez, mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére. Esküszünk, vagy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére. Esküszünk, vagy rabok tovább nem leszünk. Honfitársaim, hazafiak, ma 1848. március 15-én győzött Pest-Budán a forradalom! Győzött a szabadság! Dicsőséges nap ez a magyar históriának. Fejezzük is be dicsőséggel. Ma este nemzeti drámánkat a Bánkbánc játsszák a Pesti Magyar Színházban. Találkozzunk ott, és ünnepeljünk tovább! Ott leszünk! Ott leszünk! Ott leszünk! Ott leszünk! Ott leszünk. Inspektor úr, maga az? Mit keresett és mihez az öltözék magának? Ne üvöltsék már maga, mint fába szorult kéreg. Meghalljanak. Csőcselék. Nem kéreg, féreg, mint a fába szólít féreg. Vász, abba hagy, idiót! Nagy baj és még viccel. Inkább jelents, mit látott múzeum kell. Mit csinál polgárok? Hát bizony nagy libidió volt. Szózakatok, hadasérdarok, zászlódobogtatás. Ilyet még soha életemben nem láttam. Jó, van, elég legyen már sok pénzés. Ide nekünk is osztani. De inspektor úr, most mit csináljak, hová menjek? Most parancs, menteni írha, iskolás. Amelyik még lehet. Most pedig hadd kérjem meg Labort Falvi Rózát, a Nemzeti Színház ünnepelt díváját, hogy a magasztosnak egy dicső történelműnek betetőzéseképpen énekelje el velük a szót. A nemzeti színű szalag három színe jelezze önnek és mindnyájunknak hazafias kötelességünket, a hitet, a hűséget és a helytállás lendületéről. Kérem, álljon föl mindenki is. Hazádnak rendőr,
Szerencse, mi van Pesten? Magyarok is lázadoznak? Jelentem, igen. Március 15-én Petőfi Sándor, Jókai Mór, Vasvári Pál és más rebellisek vezetésével lázadás tört ki. Több mint 20 000 ember vonult az utcákra. Lefoglaltak egy nyomdagépet, és követeléseiket 12 pontban nyomtatták ki. Pesten megkezdődött a nemzetőrség toborzása. Na már csak ezt hiányzottam. Nem elég ez a felfordulás, ami Pécsben van. Forradalom, a 4 pronkutületet. Elképesztő. Köhög a bolha. Én nem tudom, mi lesz a világ. Egész Európa megmondott. Palermo, Milano, Toszkána, Párizs, Bád, Bécs és most Pest is. Jöhet még. És Metternich herceg és a császár? Miért nem verik le a lázadást Bécsben? Metternich herceg lemondott, és áruába menekült Bécsből. Császár Hofburgban buksott. Ki sem megy jönni annak. Na mindegy, majd megoldjuk ezt a dolgot Bécsben is, Pesten is, és mindenhol. Nem esett szét a világ. Fuchs! Igenis. Ha majdnem vissza Pestre, és tarts nyitva szemét, eljön még a mi időnk, és akkor, akik ezt a felfordulást káosz csináltál, lógni fognak. Leléphet. Parancsára. Közteherviselés, törvény előtti egyenlőség, felelős minisztérium, sajtószabadság, unió, vámszín, őrület. Majd meglátjuk ki a végén. Édesről levelet kaptunk Petőfitől. Arany Jánosnak, Nagyszalontára feladó. Petőfi Sándor, Pest városáról. 1848. március 21-e. Nézzük, mit ír az édes barát. Öcsém Jankó, csak nézd, még mindig így szólít, pedig már vagy 6 évvel fiatalabb nálam. Forradalom van, barátom, s így képzelheted, mennyire vagyok elememben. Erőszakkal vívtuk ki a sajtószabadságot. Hogy ellenszegülés nem történt, ez csak azt mutatja, hogy az ellenség vagy teljesen átlátta tehetetlen gyökeségét, vagy gyáva volt megtámadni bennünket. Ha láttad volna, midőn a követség megjelent, ezrek és ezrek kíséretében, a követeléseivel, milyen halvány volt, s mint reszketett a nagy méltóságú helytartó tanács. De én most nem érek rá hosszan írni. Tisztelünk, csókolunk benneteket. Isten olyan kedves barátom, minden veszedelemtől ott a kedvence mögött. Írj minél elébb, igaz barátom, Petőfi Sándor. Kopogtatnak, kedves uram, megnézem, ki lehet az. Jánoskám, a falubeliek megkezdték a nemzetőrség szervezését, és kérik, hogy maga is csatlakozzon. Bejöhetnek-e? Jöjjenek csak, aztán mivel segítek az uram? Azért jöttünk, hogy invitáljuk beállni. Én igen, első szóra. Ha hazahív, hitvány kívánnak majd. Akkor csapjon bele tekintetes jelzőjéről. Tekintetes uram, ha meg nem sértem, lenne még itt nekünk egy kérésünk. És mi lenne az? Azt kérném, mint nagy tudású rímfaragó embertől, hogy írd el nekünk valami indulófélét, aztán majd a kántor uram költ rá dallamot. Nem kell azt már megírni, mert meg vagyon írva. A címe nemzetőrdal, így szól. Süvegemen nemzeti szín rózsa, ajakomon kedves babám csókja, ne félj babám, nem megyek virágra, nemzetemnek leszek katonája. És így tovább. Szép, nagyon szép. Megkaphatnánk a szöveget? Csináltam belőle néhány másolatot, tessék. Köszönjük. Most már csak dallamké változik reája. Hát, ördögünk van meg, az is van. Ismerjük-e kettek a sárga csikó sárga van sárga kezdetű nótát? Hát hogy ne ismernénk? No, mert arra pont ráillik a szöveg. No, próbáljuk csak meg. Süveg
magyar csapatok 10 nappal ezelőtt visszafoglalták Budavárt. Most visszacsapunk, elsöpörjük el átadót. Mint tudják, levették a uralkodó társunknak, első Miklós cárnak Moszkvába, hogy a Szent Szövetség nevében segítsen meg minket. Nos, uraim, első Miklós cár megígérte, hogy sereget küld Magyarországra a lázadás leverését. Tudják, mit jelent ez, uraim? Az, hogy győztünk. Hajnókban. Parancsára, felség! Most olyan emberek kellenek nekünk, mint maga, aki híres a kíméletlenségéről és aki tapasztalt hadvezér. Báró, ezennel kinevezem a magyarországi császári adag főparancsnokára. Köszönöm, felség, nem fog szorulni bennem. Önöktől, uraim, pedig azt kérjük, hogy mind Bécsben, mind a visszafoglalt Pest-Budán tartsák fent a rendét. Nem akarunk többszízni. Igenis, jövünk. Ön pedig hajnó szabad kezet kap a rendcsinálásból. Katonai és polgári tekintetben egyaránt, megérted? Tökéletesen, felség! Nem tudom, mi jutott a császárban. Minek neki Magyarországra látogatnia? Most, 1857-ben, még 10 év sem telt el. Rendkívül kockázatos. 2 lapos darabtal izodjuk a biztonságát. Csomó rendőrt és besugott kell mozgósítanunk. Mindazt, ami jó Julius Hajnó bárónak köszönhetjük. Túlzásba vitte a béketeremtést ez a hiéna. Batthyány Lajos miniszterelnök, a 13 aradi tábornok, a sok 100 kivégzett és bebörtönzött hazafi, a kényszersorozott honvédek ezrei. Uraim, azért kérettük magunkat ide, mert elhatároztuk, hogy májusban Magyarországra látogatunk. Önök, uraim, előkészítik ezt a látogatást percről percre. Szeretnénk, ha minden városban lelkes tömeg fogadna minket, a legjobb szónokok köszöntenének, és a legnagyobb költők írnának hozzánk üdvözlő verset. Megérted? Jelentkezem, inspektor úr! Gyorsan, mert nincs idő. Meg elő kell készülni a császár látogatás, már csak 2 hét, és még nincs dicsőítő vers. Ki írja? Meg a felkeres legnagyobb költők, Petőfi, Vörösmarty, Arany. Írjanak vers császárnak. 1 hét múlva készen legyen, megértette? Elnézést méltó Fragos uram, de Petőfi 10 évvel ezelőtt eltűnt. Valószínűleg megölték az oroszok, vagy egy szibériai ólomбányában ramoskodik. Vörösmarty Mihály pedig 5 évvel ezelőtt halt megborult kedéllyel. Ejjjj, Donner, vette? Krucifix, és az arany? Hát nem tudom elfogadni ezt a megtiszteltetést. A forradalom idején nemzető volt, buzdító verseket írt. Vidám után kuldosott, elvesztette edzői állását. Arról nem is beszélve, hogy Petőfi a legjobb barátja volt. Nem baj, menjen oda, parancsolja rá, zsarolja meg. A félelem mindig jó ér. 1 hét múlva készen legyen vers. Megértette? Parancsára! Azért, elépek. Édesanyám napok óta nagyon zaklatott és ideges, alig eszik valamit. Te nem érembeeztem valamiért? Ugye, Juliskám? Hogy is lehetnék én bármiért is mérges monster? De néhány nap ezelőtt felkeresett egy nyomozó Pestből, és megpendített előttem, hogy ha netán hajlandó lennék a császár tervezett látogatására az ünnepi hódát írni, nem lennének hálátlanok. Visszakaphatnám majd edzői állásom, sőt, még magasabb fizetés is ki tudnánk eszközölni a számomra. Édesanyám is ezt elfogadta? Viccel, Juliska? Hát hogy is fogadhattam volna ez az áldozat daloljon a hóhérnak? Sok 100 igaz magyar hazafi gyilkosának? Sok 10 000 bebörtönzőjének? Sok 10 000 család megnyomorítójának? Nem, nem és nem. De mégiscsak itt van valami. Hallgassa, Juliska, a felszívhatról. Ez rájongol király léptet fakó lován, hadd látom úgymond menüfél a verszitartomány.
Van-e ott folyó, és földje jó, legelőin fűkövér? Használta a megöntözése pártos honfivér, és a nép, az Isten lett a nép, ha oly boldege rajt, mint akarom, és mint a barom, melyet igába hajt. Verseny valóban fölrád időszaké van ez. Földet folyót terelő hegybölgyekben lesz. És a nép, az Isten adta nép, oly boldog rajta szív. Kulyhóig, mint hallgatva, mint megadott ezt a sírt. Edvárd király, akkor király léptet fakólován, körökös csend, amerre menj, és néma tartomány. Montgomery a vár neve, hol aznap este száll, Montgomery a vár ura, vendégli a király. Vadat és halat, s mi jó falat, szemszájnak ingere, sürgő csoport 100 szolga hord, hogy nézd mi is tere. S mind, amiket a szép sziget ételt idart terem, s mind, ami volt, pezsegve forrt, túl messzi tengeren. Ti urak, hát senki sem kocint értem pohár. Ti urak, ti belsz ebbe, ne élne duhár. Vadat és halas, mi az ég alatt szemszájnak kellemes. Azt látok én, de ördögig belül minden nemes. Ti urak, ti hitvány ebek, ne élne duhár. Hol van kite zengetették, elő elszibál. Egymásra néz a sok vitéz, vendégvez urak, orcájkon, mint félelem, sákot tele harag. Szó benn szakad, hang fennakad, lehel megszakad, ajtó megöl, fehér galamb, őszvár emelkedik. Itt van király, kitette ide telzengi, mond az ang, s fegyver csörög, haló hörög, amint húrjába csap. Fegyver csörög, haló hörög, a nap vértóba száll, vérszagra gyűl az éjvad, te tetted ezt király, levágva népünk ezrei, halomba mind kereszt, hogy sírva tallóz, aki él, király, te tetted ezt! Mágjára el? Igen, kemény parancsol a duháról. Ha halágyabb énekel nekünk, s belép egy ifjúvár. Oh, lágyan kél az esti szél, mi a fordöböl. Szűzek síralmak, özvegyek panasz a nyög felé. Ne szújragott, te szűz! Anya, ne szoptas csecsemőt! Int a király elérte még a mágiára menőt, de vatnán és hivatlanul előáll harmadik, kódzán a dal magára val, ez ige hallatik. Elhúny csatámon a derék, no halld meg, Eduár! Nevet ki dicselejteni, nem éhol belszivár. Emléke síron Anton még, no halld meg, Eduár! Átok fejedre minden dal, melyek zeng belszivár. Meglátom én, S parancsolt át király rettenetes, mágiára kielenszegő minden belszénekes. szolgái szétszáguldanak, ország szerint tova, Montgomeryben így esett a híres lakoma. S Edvárd király, angol király vártad fakó lován, körötte épp föld, mint az ég a Velszi tartomány. 500 bizony dalolva ment, látsírva Velszivár, de egy sem bírta mondani, hogy éljen Eduárd. Ha, mi éj dal London utcáin ez? Felköttetem a Lord Majort, ha bosszant bármi lesz. Állnél ma csendét sárnemet, csak ő nem hallatik. Fejére szól ki szót, a király nem hallhatik. Ha, elő síp, dob zene, harsogjon harsona. Fülembe zúgja átkait a Velszi lakoma. De túl zenén, túl síp robon, riadó kürtön át, 500 énekli hangosan a vértanú dalát. Fölszállott a páva a vármegye házra, sok szegény legénynek szabadulására. Kényes büszke páva, napszínítő tollak, hírrel hirdessétek, másképpen lesz holnap. Másképpen lesz holnap, másképpen lesz minden. Új arc
magyar fákat,